Domokos Csabival és Felker Pirossal. Nem a Csabi? A Pisztavá, bocsánat! Jó van, na! Ez Felker István és Felker Istvánné. Azaz piros. A 2.4-es turbódízzel. Bravo! Meg az 1.9-es turbódízzel. A kicsi otthon, a nagy meg itt van kint. Pistavának 3 gyereke van. Hello! Récsi elrontotta a verdáját, látod? Mit csináltál vele, Csabi? Még az 1-2 tök jó volt, 3-ban meg valami történt. Nem van piros, szép volt! Úgyis neked akartam szurkolni.